és akkor itt jön be a harmadik pont, amitől szerintem valaki jó vállalkozó, az pedig az, hogy elfogadja a számok törvényét. Ez itt a Hello Seller. Online üzletfejlesztés webshop tulajdonosoknak. Bővítsd ismereteid és növekedj a Hello Seller tudásbázisával. Sziasztok, Hello Selleresek! Hoztam egy olyan motivációs témát, ami lehet, hogy vitát fog konkrétan kiváltani, viszont úgy gondolom, hogy ugye mindannyian vállalkozó szellemek vagyunk, és sok akadályon kell, hogy átküzdjük magunkat, hiszen sehol nem tanítják a vállalkozói létet, és mindemellett azért sokszor érezzük úgy, hogy kiégünk, nem csinálnánk tovább, stb. Viszont nem annyira ilyen lelkis vonalról szeretném megközelíteni ezt a témát, mert hogy a motiváció kérdésében én arról beszélnék most, hogy mitől leszel te jó vállalkozó, vagy mi a jó vállalkozónak az a személyiségi jegye, ami mellesleg egyébként tanulható és fejleszthető is, de ami tényleg alkalmassá tesz arra, hogy te vállalkozóként éld az életed és létezz. 3 ilyen dolgot írtam össze, ami kapcsán egyébként 15 másik jutott eszembe, és egy elég kaotikus jegyzetet készítettem így a mai podcastre. A 3 dolog. Képes folyamatosan tanulni. Tehát a jó vállalkozónak egyszerűen muszáj folyamatosan nyitottnak lennie, érdeklődnie, és képesnek kell lennie befogadnia az új információkat, legyen az jogszabályi változás, könyvelés, adó, szabályok, játékszabályok, ugye, de akár a termékfejlesztés kapcsán, a marketing kapcsán, a digitalizáció kapcsán, tehát nincs olyan, hogy egy vállalkozó mindent tud, viszont kell tudnod eldönteni, hogy magad köré kiket veszel, kik miben tudnak segíteni, és ehhez rendelkezned kell alapvető információkkal, humán erőforrás menedzsmentből, tényleg adózásból, vállalkozásból, marketingből, az adott termékednek a specifikációjával kapcsolatban, annak a fejlesztésével kapcsolatban képbe kell, hogy kerülj, a jogszabályi háttérrel, tehát folyamatosan nyitottnak kell lenned. Na most mindenki él meg kudarcokat. Egyébként Harrison Ford mondta azt, hogy a kudarc nem más, mint egy lehetőség arra, hogy intelligensebb módon újra kezdjük. És én úgy gondolom, hogy ez a tanulásra való képesség, ez ezt is jelenti, hogy te képes vagy arra, hajlandó vagy arra, hogyha valami nem jött össze, akkor körbenéz, és más perspektívából újra megpróbáld ugyanazt, és megpróbáld megérteni, feldolgozni, megtanulni, és alkalmazni azt a tudást, amit ezáltal szereztél. És itt van egy nagyon fontos szó, amit már többször meg is említettem, ez a képesség. És a magyar nyelv az nagyon gyönyörű, ahogy a fogalmakat létrehozza és használja. A képességben benne van az, hogy képes vagy valamire, hogy van egy kép a fejedben, amiből, abból a gondolatból, abból a vizuálisan megálmodott dologból te realitást tudsz létrehozni, kreálni, úgy, hogy azt más emberek megfoghassák, megvásárolhassák, igénybe vegyék, ha egy szolgáltatás, és te képes vagy arra, hogy ezt a képet a fejedben olyan szinten struktúrába rendezd, hogy milyen lépések, tehát mint hogyha ha a képhez egy létrát emelnél, aminek minden egyes lépcsőfoka egy-egy feladat, egy-egy neuralgikus pont, amit el kell, hogy érj, amit ki kell, hogy pipálj, amihez meg kell, hogy keresd a legjobb beszállítót, a megfelelő embert, aki azt végezni fogja, a megfelelő platformot egy olyan árazásban, egy olyan stratégiában, ami működőképes, és az összes lépésen végigmenj, amíg el nem érsz a létra tetejére, ami a megvalósulása annak, amit te elképzeltél. És ez szerintem egy fantasztikus dolog. Na most persze természetesen, aki nem vállalkozó, annak az életében is ez jelen van, igazából gyerekkorunktól kezdve, viszont vannak olyanok, akiknek, hogyha azt mondod, hogy nézd, ott van az út túloldalán egy 10 emeletes ház. Ő azt fogja mondani, hogy
és megkérdezett tőle, hogy mi kell ahhoz, hogy ez, mi kellhetett ahhoz, hogy ez az épület itt teremhessen, és itt álljon ma, és ennyi embernek otthont adjon. És valaki azt fogja mondani, hogy hú, hát én nem tudom, hát ez biztos valakik a nagy milliárdosok építették, hát én nem tudom, hogy kéne ezt hozzáfogni. Te viszont, mint vállalkozó, rögtön azt válaszolnád erre, hogy rendben szükség van egy építészmérnökre, szükség van ilyen-olyan anyagokra, beszerzésre, szükség van gépészetre, szükség van engedélyre, szükség van anyagi forrásra, ehhez kell hitel vagy pályázat, valamilyen stratégia mentén ezt elő kell teremteni, és utána kell egy olyan árazás, amivel ezt azoknak az embereknek később el lehet adni, és amiért nekem ezt az egész projektnek a menedzselését megéri végigcsinálni. És ez a fajta képesség arra, hogy ilyen struktúráltan tudsz gondolkodni, ezt tesz téged alkalmassá arra, hogy vállalkozó legyél. Aki olyan típus, hogy reggel fel kell, és nem tud leülni, elkezdeni dolgozni egy feladaton, hogyha valaki nem mondja meg neki, hogy mit, mikorra kell megcsinálni, az nem lesz jó vállalkozó, hiszen nem fogja tudni előrébb vinni a saját vállalkozását folyamatosan, úgyhogy igenis ma adj hálát magadnak, hogy te erre képes vagy, és már x ideje viszed a vállalkozásodat, lehet nem is az elsőt, valljuk be őszintén, azért a legtöbbünk nem az első ötletével, vagy az első vállalkozásával lett sikeres, és bizony ez is a tanulási folyamat része. Annak a folyamatnak is a része, hogy mennyire áll át az agyunk erre a fajta gondolkodásmódra, hogy valamiből valamit létrehozni, valamit alkotni, és annak a különböző változóit figyelembe venni, és azokra hagyatkozni. Na és akkor itt jön be a harmadik pont, amitől szerintem valaki jó vállalkozó, az pedig az, hogy elfogadja a számok törvényét. És akkor itt beszélhetünk ugye az érzelmek és a számok rivalizálásáról, hiszen nem mindig vagyunk tisztában minden számmal, illetve nem szeretjük a mateket, tehát vannak olyan vállalkozók, akik egyáltalán nem értenek a pénzügyhöz vagy a matekhoz, de nagyon jók például termékfejlesztésben vagy marketing stratégiában. Viszont hagyatkoznunk kell az érzelmeinkre, hiszen hiába ott vannak a számok, azért a tudatalattinkat mindig jelez. Tehát, hogyha érzünk egy kis félelmet, hogy ez a beszerzés most azért nem biztos, hogy olyan jó alapokkal megvolt, jó alapok állnak mögött, és jó döntéseket hoztunk azzal, hogy ilyen értékű beszerzést hajtottunk végre, mert van bennünk egy kis félsz, hogy el fogjuk-e tudni adni ezt a mennyiségű terméket, akkor az azt jelenti, hogy valamit nem jól csináltunk. Na és akkor itt jön ez a rossz döntést hoztunk, kudarcot fogunk vallani, be fogjuk bukni, de valójában nincsenek rossz meg jó döntések. Tehát ezt is érdemes realizálni egy kicsit, hogy a döntések azok önmagukban csak szimplán döntések. Nincs olyan, hogy rossz döntés, mert mi történik a valóságban? A valóságban az van, hogyha valami negatív következmény történik a vállalkozásodban, és nem is feltétlen negatív egyébként, ez is rossz szó, mert azt mondjuk, hogy van egy célod, ennyit eladni, ennyi haszonnal. Nem ez történik a valóságban. Valami más történik. Nem biztos, hogy rossz vagy nagyon negatív, csak más, mint amit elterveztél. Az is lehet, hogy túl lövötted, többet tudsz eladni, és ezért nincs elég készleted. Mi az oka ennek? És egész egyszerűen az van a háttérben, hogy van X mennyiségű változó, amiből te csak Y mennyiségűt vettél figyelembe. És nem vetted figyelembe azokat a változókat, amik A verzió, vagy nem is voltak a szemed előtt, és nem is tudtál velük számolni. Tehát teljesen mindegy, hogy mit teszel, akkor is vannak olyan változók, amire nem tudsz felkészülni, például Covid. Nem tudhattad előre, hogy mi fog történni, senki nem tudta, vagy hát biztos voltak, akik egyébként tudták, de most ebben nem menjünk bele. És a B verzió, amikor tudhattad volna, de nem néztél körbe. És akkor mi történik? Hát tanulsz belőle. És legközelebb viszont tényleg körbenézel, és ezzel a folyamattal mindig el tudod azt érni, hogy a következő alkalommal sokkal pontosabb célt fogsz belőni magadnak, mert több változót vettél figyelembe, pontosabban tudsz előre tervezni, és kisebb lesz a mellélövés, kisebb lesz a kudarc esélye, kisebb lesz a túllövés esélye is,
viszont mindig sokkal pontosabban fogod tudni a célokat bepozícionálni, ha minél több tényezőt, változót, körülményt, és itt akkor beszéljünk arról, hogy piacot, konkurenst, beszerzési problémákat, meg stb. Figyelembe veszel, annál pontosabb és pontosabb lesz ez. És aki erre képes, hogy folyamatosan pásztázza a számokat, folyamatosan pásztázza a változókat és körülményeket, és kialakít, mert ez is tanulható, egy olyan mentalitást, hogy folyamatosan alternatívákba gondolkodik, és már úgy tervezi meg a következő lépését, hogy nem csak az A, hanem a B, C, D, E, F szenáriót is figyelembe veszi, akkor sokkal sikeresebbé fogja tudni tenni a vállalkozásán, és hosszú távon, ha vállalkozó akarsz maradni, mert hogy profitábilisan tudod csinálni, akkor erre szükség van. És ez egy szempontja annak, hogy valaki jó vállalkozó-e vagy sem. Na most itt ugye nem beszéltünk arról, hogy amikor túl sokat vállalsz, és te magad, ez például nekem nagy hibám volt, hogy én magam akartam mindent csinálni egyedül, és ezt nem lehet. Tehát eljön az a pont, amikor bizonyos dolgokat ki kell outsourcolnod, és újabb akadályokba fogsz ütközni, hogy hiába tanítottad be, nem jól csinálja, elpazarolja az anyagköltséget, vagy az anyagot. Tehát azért lehet anyagilag is sokat bukni azzal, hogy sokat költesz olyanokra, akik nem váltják be a reményeket. Viszont ez is egy folyamatos optimalizálás és tanulási folyamat, amin át kell esni, amin folyamatosan haladni kell. Úgyhogy ha rád jellemző az, hogy nem feltétlen dőlsz karjaidba, hogyha kudarcél, hanem felállsz és újra kezded és más szempontból, vagy már a 3.-4. vállalkozásodnál tartasz és kitartasz és csinálod tovább, és képes vagy, tényleg gondolj arra, hogy tényleg képes vagy a semmiből valamit létrehozni, amivel utána örömöt, egészséget, jó napokat szerzel valakinek, vagy megkönnyíted az életét egy szolgáltatással, akkor te igenis vállalkoztál, és igenis részese lettél annak a közösségnek, akik a bolygón, illetve az életünknek, az emberiségnek az életét hozzák létre a tárgyakkal, az eszközökkel, a szolgáltatásnyújtással, mind-mind hozzájárulsz ahhoz, hogy más embereknek az élete élhető legyen igazából, és megteremted a valóságunkat. Szerintem ez fantasztikus dolog, úgyhogy bármi negatív dolog történik, ne add fel, próbálj meg kicsit a számok világához visszamenni. Ha valamivel kapcsolatban rossz érzésed van, akkor kérdezd meg magadtól, hogy miért van benned ez a rossz érzés, és próbáld meg lepásztázni az ahhoz kapcsolódó számokat, hogy meglásd, hogy tényleg mi az, ami probléma lehet. Ha pedig valamivel nagyon pozitív vagy, és azt mondod, hogy hiába ezt mutatják a számok, de én mégis ebbe az irányba akarok menni tovább, mert érzem, hogy ez jó lesz, akkor pedig próbálj meg minél több alternatívát felállítani, hogy mi történhet, és hogyha a legrosszabb esetőségre vagy felkészülve, akkor biztosan csak a jobb események fognak megtörténni, és itt mondanék még egy ilyen statisztikát, hogy állítólag körülbelül az emberek 5%-a képes arra, hogy tervet készítsen, tehát hogy le is írja, hogy mit fog tenni, és ezekből is a végén csak 3% az, aki követi is ezt a tervet, és ők a legsikeresebb emberek. Úgyhogy ha ezt mint vállalkozó is használod, és készítesz terveket, alternatívákat rövid és hosszú távra, akkor ez is hozzá tud járulni ahhoz, hogy igazán jó vállalkozó legyél. Kíváncsi vagyok a véleményetekre, osztátok meg velem, hogy mit gondoltok, mit hagytam ki, mivel nem értetek egyet, nyugodtan vitatkozzunk erről egy komment szekcióban, akár Facebookon, HelloSelleren, YouTube-on, kövessetek, hallgassátok a következő podcastet, ami egy marketing téma lesz, előfizetési modell vállalkozói szemmel, illetve a Customer Lifetime Value.